Országos Idegtudományi Intézet műtőjében most implantáltunk egy középkorú nőt, aki Parkinson korban szenved, és a betegsége olyan fázisba ért, hogy nem lehet egy gyógyszerrel már beállítani ezt a súlyos mozgászavart. Hát ez egy nagyon ritka műtét. A világon is nagyon ritka ahhoz képest, ahány műtétet végeznek, vagy ahány beteg van a világban. Úgyhogy külön azért érdekes, mert műtét alatt ugye beteggel folyamatosan tartanunk kell a kapcsolatot, tehát éberen kell operáljuk, ahhoz, hogy megítéljük már a műtőasztalon a hatást, ahhoz, hogy el tudjuk dönteni, hogy pontosan hol járunk a beteg agyába, ahhoz elektrofiziológiai vizsgálatokat kell végezzünk, és ezt éberen végezzük a betegnél. És aztán, hogy a mellékhatások milyenek a stimuláció hatására, azt is már az asztalon meg tudjuk határozni. Magyarországon is legfeljebb 80-100 ilyen műtétet csinálunk évente. Nincsen mellékhatás? Akkor még felmegyünk 4-re. Úgyhogy beültettünk mindkét agyféltekébe egy-egy elektródát, és ezt egy olyan neuropacemakerhez kapcsoljuk, ami aztán magas frekvenciával stimulálja azokat az agymagvakat, amiknek az ingerlésével le lehet állítani ezt a mozgászavart, amiben szenved. Ugye ő Parkinson kóros, tehát ha bevette a gyógyszerét, akkor túlmozgásai voltak, ha nem vette be a gyógyszerét, akkor lefagyott, nem tudott lépni, teljesen ágyhoz kötötté vált, úgyhogy ez az a betegcsoport, akinél nagyon hatékony ez a terápia. Nehezen viselte. Ő egy olyan beteg volt, aki nehezen viselte, de hát ez egy hosszú műtét, ahol nagyon komoly kooperáció kell, és ráadásul ugye gyógyszerek egy részét megvonjuk a betegtől, és emiatt aztán a tünetei sokkal súlyosabbak, mint úgy egyébként, amikor kórházba kerülés előtt érkezett, mert akkor ugyan a gyógyszer az nem volt hatékony, de mégis valamennyi hatást azért elért. 10-15 millió forint egy implantátum, plusz a kórháznak a költségei. Ez ki fizeti? A társambiztosító. Arra számítunk, hogy 5 év múlva is ugyanilyen jó állapotot fogunk elérni, mint amit remélhetőleg el fogunk érni pár héten belül, amikor a stimulációt elindítjuk és a stimulátort beprogramozzuk. És 5 év múlva pedig valószínűleg ki kell addigra cseréljük ezt a stimulátort, mert a telep az lemerül. Az egy egyszerűbb műtét, mert akkor gyakorlatilag csak a melkas bőre alá helyező stimulátort vesszük ki, és egy újat teszünk be. Oké, -1.